Akkor mutassa be, kérem, hogy kell ezt felszeletelni. Na, mivel az abriktelen megabriktoltuk az anyagot, és mivel nem ilyen ki zaj, ezért becsukom az ajtót, ami egy keretszerkezet és lombériából gyárt. Igen, csukd be. Jó. Ezután, mivel sokat enne vastagoló, jaj, úr, majd nem még igazat fiatal, akkor ezért nagyját leszelteljük, mivel ez egy kicsit vízhűttes anyag volt, ebből egy 5x5-ös létert fog kiadni, ha minden igaz. Rendben, tehát akkor, miután bedugtuk a körfűrészgépet, most bekapcsoljuk a gépezetet. Bekapcsoljam? Ami nem működik persze, mert a hosszabbítót be kéne dugni. Igen. Sok itt a vezeték, úgy látom, kedves kolléga, de megoldjuk. Még ez nem az. Hát ezt a csikket kinyomta itt fel, Tudom, na vigyázat! Még a pillanat is berezgett, jó van. Jó kis gépet. Ajaj, nyomjad neki be! Jaj, a szívem. Nem jó? Hasító. Hasítóik nem jól van beállítva, nézzük csak meg. Nem a hasítóval van itt a baj, hanem... Jó, ez vágja, te safik. Nem fogja ki. Ez a max. Ez a max. Nézzük. Ha mégsem jó, akkor itt ez a speciális szerkezet. Várjál, Gyuri, fogd meg, megmutatom, mit kellett elvégezni a feladatot. Kell ennél jobb? Kollégák. Nem kell. Ennyi. Köszönjük szépen, viszontlátásra.